Minden embernek joga van dönteni. És ez egy óriási felelősség. Ezért arra kérek mindenkit, és mondják mindenkinek, hogy 4 évenként van lehetőség arra, hogy igazából meghatározza ő az ország sorsát, a fejlődés irányát. Hogy most menjen el szavazni. Menjen el és döntsön ne a szíve és az érzelmei szerint, sokszor az is kell természetesen, de most azért jobb, ha csinál egy mérleget. Mérleget von leltárt készít. Mert az elmúlt 4 vagy akár 8 esztendőről bizony van milyen leltárt készíteni. És akkor, amikor az ember mérleget von, mint zárszámadáskor a szövetkezetek vagy a vállalkozások évvégén, akkor kikristályosodik az, hogy milyen eredményeket értünk el. Voltak céljaink, voltak ígéreteink, ezek a célok, ezek az ígéretek hogyan valósulnak meg. Én úgy gondolom, hogy meg kell vizsgálni azt, hogy mennyire tudott megfelelni a mai kormány az elvárásainknak, az emberek elvárásainak, igényeinek. Hogyan váltották valóra ígéreteiket. Ez a politika lehetőséget kapott az utolsó demokratikus választásokon. És most meg kell mérnünk a politika eredményeit. Meg kell vizsgálnunk azt, hogy fejlődött-e az ország, fejlődött-e a választókerület, hogyan fejlődött, és hogy mi történt a családokban, és mi történt az emberekkel. Javult-e a lakosság életminősége, hogy a többség javára cselekedett-e ez a kormány, vagy nem. A számok makacs dolgok. Az az igazság, hogy az ígéreteket sokszor számszerűsítették, és lehet is számszerűségében mérni az eredményeket. Mondok néhányat, illetve utalok először 2002-re. Hogy nem tudom, tetszenek rá emlékezni, 2002-től van ugye MSZP-SZDSZ kormány, és akkor milyen állapotban vette át az ország, milyen állapotban volt, milyen állapotban vette át 1000 milliárdról, ami akkor csökkenő tendenciát mutatott, hiszen közel 10 milliárdról csökkent vissza 7,5 ezer milliárdra, most közel 21 ezer milliárd az adósságállomány. A munkanélküliség, ami majdnem elérte azt az már ideálisnak mondható 5%-ot, persze a 3% még jobb. Az most 11%. És hogyha a választókörzetet tekintjük, akkor ez sokkal szomorúbb képet mutat. A duplájánál is magasabb a választókörzetben a munkanélküliség, mint az országos átlag. És a választókörzeten belül is óriásik az eltérések. Itt a délhegyesi részen 25 és 55% közötti a munkanélküliségi ráta. Nyilván a nagyobb városok közelében, lásd ugye a választókörzet északi részén, Gyöngyös környékén, inkább az országos átlaghoz közelebbi a munkanélküliségi ráta. Azt ígérték, hogy rendbe teszik az ország dolgait, azt ígérték, hogy rendbe teszik a gazdaságot, azt ígérték, hogy csökkentik a munkanélküliséget, azt ígérték, hogy virágzó mezőgazdaságunk lesz és fejlett lesz a vidék életminősége. Ilyen szlogeneket hangoztak el, hogy lendületben az ország, dübörög a gazdaság, tőlünk tanul Európa, és így tovább. Hát ezek azok a dolgok, amelyeket megítélésem szerint nem tudtak valóra váltani. Válságról beszélünk, ugye elsősorban szeretik a válságot a gazdasági és pénzügyi válság irányába eltolni, de én úgy gondolom, hogy ettől sokkal lényegesebb az, hogy politikai, sőt erkölcsi válságban van az ország. Az Öszödi beszédet követően
Gyurcsány Ferenc bizalmi szavazást kért magának a parlamenttől. És ez a... Hallom a hangját, már akkor beteg vagyok. Nem magának, Gyurcsány Ferencet, hogyha megkapom. Én meg megtapsoltam, hogy így reagál. Gyurcsány Ferencet, ha meghallom, már beteg vagyok. Tehát elhangzott az összödi beszéd, amit ugye a leglényegesebb gondolatát idézném csak, hogy loptunk, csaltunk, hazudtunk, éjjel-nappal, meg este, meg nem tudom én mi, nagyjából ez a szövegkörnyezet hangzott el. És ugye bizalmi szavazás a következő napon, hogy ő maradhat-e miniszterelnök. És természetesen a frakció összezárt, azaz legalizálták a hazugságokat. Tehát azóta Magyarországon nem bűn hazudni, és ez egy óriási erkölcsi válságot okozott szerintem az országnak, és hát ami ma megy a politika szintjén, az egyszerűen fölháborító. Én sokszor fogalmazok úgy, hogy nem csinálnak mást, mint osztogatnak, miközben fosztogatnak. Azt hiszem, ez a szlogen is nagyon jól illik rájuk. Én 8 évvel ezelőtt voltam ugyanebben a teremben. Akkor azt mondtam, szintén egy idézet volt, hogy ébredj hazám, mert ha most nem ébredsz, soha többé nem lesz ébredésed. Költő fogalmazta meg, ilyen tömören a lényegi mondanivalót nem tudják csak a költők megfogalmazni, most is ezt mondom. Ha most nem ébredünk, oda lesz az a nemzet. Tehát én úgy gondolom, hogy elég volt a hazudozásból, elég volt az emberek félrevezetéséből, elég volt az 1000 apró trükkből, elég volt az ország eladósításából, elég volt a vállalkozások tönkretételéből, a magyar föld kiárusításából, a megosztásból, az egymás ellenfordításból, a családok tönkretételéből, és sorolhatnám nagyon-nagyon hosszú ideig ezt a listát, és én úgy gondolom, hogy eljött az idő, itt a szlogenünk, itt az idő, itt a lehetőség, hogy változtassunk ezen. Csilla a bevezető gondolataiban arra kapacitált, hogy esetleg szóljak arról is, hogy mit lehet tenni itt ebben a helyzetben. Természetesen elemi igényként merül föl az elszámoltatás igénye, ez nem kérdés, ezt meg kell lépni. Tehát ez egy fontos szempont, akitre rá lehet bizonyítani, hogy probléma volt vele és hozzányúlt ahhoz, amihez nem szabad lett volna, annak ezért felelnie kell. A másik fontos dolog, ami szerintem óriási mértékben nyomasztja a magyar gazdaságot, ez az óriási államadósság, amit mondtam. Megítélésem szerint el kell érni ennek az adósságállományt, ha lehet egy részének elengedését, másik részének átütemezését, mert ezzel egy óriási terhertől szabadul meg az ország, hiszen az átütemezés is lényegében azt jelenti, hogy felszabadulnak az energiáink, és tulajdonképpen lehetőséget kap arra a gazdaság, hogy megmozduljon. És a gazdaságot meg kell mozdítani, mert mindennek az alapja a gazdaság. Ebből következik az intézményrendszer, az egészségügy, a közoktatás, és így tovább. A gazdaság helyreállítása kell, hogy az elsődleges feladat legyen, természetesen párhuzamosan ezzel a munkahelyteremtés. A kettő összefügg. Nem beszélve a közlekedési infrastruktúra rendbetételéről, óriási gond az egész választókörzetben, hiszen a napokban, hogy járom itt ugye a vidéket, már 2-szer szakadt le a kipufogóm, defektet kaptam, és így tovább, tehát borzasztóan milyen utakon közlekedünk, és nem beszélve a közbiztonság helyzetéről. Nagyon sok fontos dolgot említhetnék meg, hogy mi az, amit rendbe kell tenni, de azt hiszem, ez a 4-5 dolog az, amelyen keresztül szerettem volna érzékeltetni, hogy milyen fontos tennivalók vannak az ország szempontjából, és milyen fontos tennivalók vannak a választókerület szempontjából is. Engedjék meg, hogy most átadjam a szót kedves vendégünknek, Kerényi